Elindult a TV Toon, a legújabb társkereső reality, a The Big Him. Hamarosan 21 fiatal nő érkezik ebbe a mesés villába azzal a céllal, hogy elnyerjék a nagy ő, azaz Tóth Dávid szívét. És most el fogom mondani, hogy mi történik benne, mert hát fontos dolgok történnek. Például benne van a Dávid. Tóth Dávid vagyok, 36 éves, olimpiai ezüstérmes és világbajnok kajakozó. Ő most a falu bikája. Érte versengenek a csajok. Most ismerkedjünk meg Dáviddal, akinek egyetlen dolog hiányzik az életéből, a mindent elsőprő szerelem. Neki építettek most egy háremet, amiből a műsor végén kiválasztott egyet, akivel utána szétmennek. Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Mi még jobban neked? Szóval, ismerjük meg először is Dávidot. Továbbra is kerestem a kihívásokat, ezért indultam el az Exatlon Hungary-ben, és versenyeztem a Dancing with the Stars táncparkettjén is. És ki a franc nézte ezeket a műsorokat? Mindig azt gondoltam, hogy ennyi idős koromra már saját családom lesz. A faképnél maradt Dávid már a műsor elején elárulja, hogy eddig nem volt nagy szerencséje a párkeresésben. Ez nagyon furcsának és őrültségnek tűnik, hogy belevágtam ebbe a kalandba, de hiszem, hogy most én is megtalálhatom a szerelmet. Magányos farkas vagy! Te nőnek nem kellene! Egyből szállítják is Dávidnak az eszkortokat a modellekszel. Sosem voltam még ilyen helyzetben, hogy egy este ennyi lányon ismerkedjek meg. És az egész arra a hazugságra épül, hogy a nők elhazudják a szerelmet, hogy megnyerhessék a műsort. Dávid helyesebb, mint amire számítottam. Nagyon zavarban voltam. Nagyon szétek a szemeit. Lesokkolottam. És valamiért hirtelen mindenki azonnal szerelmes lesz abba a csávóba, akit egy csajt leszámítva aznap láttak először. Nagyon helyes élőben. Uh-huh. Szép a mosolya, nagyon. Igen. Gyönyörű. Jó, milyen szép kék szemed van most nézem. Neked is nagyon szép. Köszönöm. Hát nagyon tetszes és nagyon szép a szemed. Férfire nem szokták azt mondani, hogy szép, de tényleg. Ha győzelemről van szó, én is kész vagyok. Én teljesen kész vagyok bárkit, hogyha győzni kell. Dávid már eddig is nagyon tetszett. Most megláttam ebben a türkiszkék inkben, és egyszerűen felgyorsult a szívverésem. Annyira tetszik. Na ez az igazi szerelem, lányok. Ez az igazi önfeladás. Táskáért mindent. Hamarosan 21 lány érkezik ide, akik csakis miattad jönnek. És persze te is miattuk vagy itt. Hát Dávid életvidám, outgoing, szórakoztató személyiségének melyik lány tudna ellenállni? Most, hogy találkoztam Annabellával, egy kicsit megnyugodtam. Egy robotnak. Korábban is népszerű voltam a nők körében, de meglepő volt a tudat, hogy ez a sok lány csak miattam van itt. Annabella hatással volt rám. Őszintén úgy éreztem, szeretném jobban megismerni. Megmondom őszintén, az elején még zavarban voltam, de ettől függetlenül tudtam élvezni a helyzetet. Dávid továbbra is szomorú, hogy volt egy rossz kapcsolata. Nekem volt egy barátom, akit eljegyeztem, és családot akartam, vele képzeltem el a jövőmet, de hát ő máshogy gondolta. És folyamatosan ezt mondogatja adásokon keresztül. Kicsit nekem már energiavámpírnak is tűnik a csávó, de hát hogyha a csajok nyerni akarnak, akkor el kell viselniük. Volt egy hosszú kapcsolatom, ami eléggé megviselt, viszont utána azért kellett elég sok idő ahhoz, hogy túllépjek rajta. It's time to party, now the party can begin. Pont egy olyan műsorban, ami az érzelmekről szól, egy olyan pasit találnak, aki nem tud semmilyen érzelmet kiváltani senkiből. Szia! Hello! Elrabolhatok egy pillanatra? Persze. Vagy akár hosszabb pillanatokra is? Rendben. A műsorban végig azt nézhetjük, hogy hogyan feszengenek kis estéiben. Örülsz, hogy itt vagyok? Megleptél. Nem számítottál rá. Egyáltalán nem. És az égvilágon semmit nem tudunk meg a műsorban a csajokról. Milyen zenét szeretnek, mit gondolnak a világról, mi az ízlésük, szeretik-e a kisállatokat. Egy közös van bennünk, ami a kutya szeretet, úgyhogy azt a képet, hogy talán mi is kinézhetünk meg így. Ez a gyerek az meg vagy a miénk, vagy a szomszéd, és elvittük sétálni. Nagyon. A néző se tud így dönteni, hogy neki melyik a szimpatikus, melyik csajt vinni a Dunakanyarba randira. Azok a lányok, akik olyan választ adnak, ami elnyere az én tetszésemet, azokat elviszem a Dunakanyarba randizni. Azoknak szól ez a műsor, akik halott pénzt meg Follow the Flow-t hallgatnak. A több millió rossz ízlésű embert tökéletesen kiszolgálják ebben az országban. Elmondhatom, hogy nekem Dávid az államférfi. Akármikor a tévében megláttam, akkor az a nagyon-nagyon jó érzés, amikor az embernek a gyomra görcsbe rándul. Kicsit lazítani kéne ezen a műsoron. A Dávidnak szürke melegítő nadrágban kellett volna várni a csajokat. Kislányommal minden nap néztük az Exatlont, és készült egy kis ajándékkal is. Látszik, hogy az unatkozó, elvált háziasszonyok nagy Exatlon rajongók.
Exatlon Dávid. Igen. Exatlon Dávid. Milyen szépen alárendelte magát a műsornak. A műsor feleségül vette a csávót. Nagyon, nagyon finom illatod volt, amikor megöleltelek. Köszönöm, ez a cseresznyevirág, ez a kedvencem. Olyan jó illatot érzel. Ez a te parfümöd? Ne érj hozzám, jó? Mit csinálsz, ember? Mielőtt bemész, megöleltek még egyszer, hogy igaz? Még egy ölelés? Engem eléggé nehéz amúgy zavarba hozni. De huncut ez a Dávid! Mindig becsempész magának még egy ölelést. Majd én megnyugtatlak. Igen? Na. Ennyire nyugodt vagy? Igen. Uha. Örülök, hogy itt vagy. És Dávid mágikus ölelése bárkit megnyugtat. Egy ölelés azért? Persze. Ha már remélem, nem volt lehetőségünk. És van, aki már egyből a gyomrán keresztül akarja megfogni a jópalit. Ez egy ilyen hideg mondulatelyes kávé, oh, mert úgy hallottam, hogy vagy. Az a kedvenced. Érezni rajta, hogy beletetted szíved lelked. Tej 250 ml. Ez a Dávid csak győzzön válogatni a jobbnál jobb aranyások közül. Evelinnel nem beszélgettünk semmi különösről. Mégis azt éreztem, megmozgatott bennem valamit. Ismerem én már a fajtájukat. A csillagot lehozzák neki, amíg meg nem nyerik a játékot. Aztán lelécelnek a követőkkel. Szia, Dávid! Szia, jó újra látni. Mi már találkoztunk párszor a Dáviddal. Na, ő már hozza a rendes kaját? Hoztam neked egy kis lazányét. Micsoda meglepetés. Mert múltkor nagyon ízlett, de azt még meglátom, hogy megérdemled-e. Na, ez tetszik. A kajáért meg kell dolgozni. Feltételekhez köti a kaját. Nem csak úgy oda dobja magát. Kíváncsi voltam, mit tartogat még az este. És akkor végre megjelenik az első karakter a műsorban. Tubic Alexandra vagyok, 24 éves. Hű, milyen különleges lányok vannak itt. Szandika! És a mottom talán az, hogy élj a mának. Nekem pedig az, hogy carpe diem. Láttam magát pár szexi ruhát, de lehet, hogy... Az enyém a legszexi, ugye? Szandi vagyok. Szia! Nagyon örülök, Szandi. Diugratok. Ez a hobbim, lovagolok sportra. Komolyan? Igen. Nem nézik ki belőlem, de ez a attól van. És színen rosszul másnak tanulok. Tehát még okos is vagyok, emellett a test mellett. Okos is, jó testű is, hát megvan a nyertes. Egy kis nokedlit hozhatott volna még, de mindegy. Sziasztok! Sziasztok! Hú! Hát, Szandi, köszönöm szépen! Kicsit kim van mindig mindenem. Töltött Szandika egyből meg is kapja az irigy pillantásokat a három többi tagjától. Engem a nők nem kedvelnek. Riválisnak tekintenek általában. A Szandika! A Szandikával kell összejönnöd, Dávid! Együtt élhettek a mának! Élj a mának! Nem is csoda, hogy az első adásban kiszórt ötöt. Az ismerkedésünk sajnos itt véget ért. Természetesen kimegyek innen a frontba! Vajon a rózsaceremónián kap a töltött Szandika rózsát? A Videomania következő adásából kiderül. Addig is nyomjatok csatornatagságra, az küldjetek pénzt! Fehérje, mer, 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 mer,